nagyon sokan itt vannak ma este a szerzőink közül, és szeretnénk őket kihívni, és szeretnénk, hogyha önök is felköszöntenék őket. Kivándorlási sorrendben fogunk haladni egy kivétellel. Emlegettem már egy úriembert ma este, akit Szabon Jánosnak hívnak. Ha ő nincs, akkor egyikünk sem ül itt ma este. És János 2 fejezetet írt a könyvben, megírta a dédapja történetét, illetve megírta egy sajóvadnai traktoros történetét, aki Brucetonból tért haza sajóvadnára a 30-as években. Köszönjük szépen, János! Minden annyira szimbolikus, mert tavaly egy biciklizéssel kezdődött, hogy elmentem Felsőnyárádra, ahol tavaly volt éppen 125 éve annak, hogy dédmama azt mondta déd nagyapámnak a templomba, hogy igen. Tehát a 125 éves házassági évfordulójuk volt, és akkor villant be nekem, hogy ezt meg kellene írni egy posztba, kereken ennek egy éve, és akkor kezdtünk azon a napon Rékával beszélgetni, és abból beszélgetésből lett egy fantasztikus csoport tavaly március 1-én, a csoportból most már lett egy könyv is, úgyhogy most már nincs megállás, és nagyon szépen köszönöm a szerzőknek, hogy minden álmomat valóra váltották. Azt szerettem volna, hogy dédnagyapáink, nagyapáink története ne vesszen el, maradjanak meg a képeik, maradjanak meg a családtörténetek, és hogy ezt őrizzük meg az utókornak valahogy, és akkor íme a könyv, életem egyik legnagyobb ajándéka. Köszönöm az olvasóknak, az íróknak és a szerzőknek is, és várjuk a további köteteket. A következő szerzőnk Homor Péter, aki az első kis hullám, ugye az 1848-49-es forradalmat és szabadságharcot követő Baróti László honvéd őrnagy, illetve a fiai történetét írta meg velem együttműködésben. Köszönjük szépen, Péter! Következő szerzőnk Cekner Cecília, aki a Bognármester kazánfűtő és házépítő címmel írta meg Wittmann Károly történetét, aki a sütői kutyaper következtében vándorolt ki Amerikába, aki kíváncsi a részletekre, olvassa el a könyvet. Köszönjük szépen! A következő szerzőnk Endrődi Istvánné, tőle kaptunk egy elképesztően különleges dokumentumot. Az egyik hajózási társaság írt a férje nagypapájának egy levelet, arról, hogy ha meggyőz még további embereket, hogy vándoroljanak ki, akkor kedvezményt kap a következő hajójegyből. Ez eredetiben megtalálható Icáéknál, illetve a könyvben pedig másolatban. Nagyon szépen köszönöm. Következő szerzőnk Vízer Franciska, aki egy háború által szétszakított család történetét írta meg. Az első világháború szakította szét az ükszüleit. Következő szerzőnk Szigetközi Istvánné Mónika, aki férjének a történetét, illetve férje felmenőjének a történetét írta meg, és majd Zsuzsi mondani fogja, de itt az esemény után rengeteg kincset találhatnak az érdeklődők. Nagyon szépen köszönjük, Mónika! Kiszlinger Ádámot szeretném következőleg szólítani. Ádám ükapja történetét írta meg. Nincsen fényképünk róla, viszont rengeteg újságcikkünk van, ugyanis megharapta egy kutya, illetve sajnos elütötte a villamos, de így legalább a nyomait sikerült felfedezni. Nagyon szépen köszönjük, Ádám! Török Sándor Ibolyát szeretném szólítani. Ibolya és ükapjának, Rádúj Mihálynak a történetét írta meg. Köszönjük szépen. A következő szerzőnk Tihanyi Györgyné Hollósi Erzsébet, aki nagypapája, illetve nagypapájának testvéreinek történetét írta meg. Pingitzer Andrea, aki egyébként írónő is, és egy nagyon-nagyon kalandos történetet írt meg Erázsiról Amerikában. Köszönjük szépen, Anni!
Kovács Pétert szeretném következőnek kihívni, aki Katona Anna életútjáról, rendkívül tragikus sorsáról mesél az Egyesült Államokon keresztül. Köszönjük szépen, Péter! Pócsai Zsuzsannát szeretném kihívni. Pestúról mesélt, és az ő küzdelmeiről Amerikában, és Zsuzsa, jól emlékszem, ugye, hogy neki is van egy naplója. Igen. Tehát 2 naplónk is. És itt is van a napló. Köszönjük szépen, Zsuzsa. Illetve Don Pekemet szeretném hívni, aki Rózsavölgyi doktortörténetét írta meg Annával együtt. Ez is egy rendkívül kalandos, és Rózsavölgyi doktornak sajnos nem tud itt lenni a dédunokája, de bízunk benne, hogy a következő könyvmutatón már itt lett. Köszönjük szépen, Don! Közreműködőinket szeretnénk a színpadra szólítani. Elsőként Dragon Zoltánt, az Americana Airworks-tól, akinek köszönhetően 4 óra elteltével lett kiadónk, illetve sajnos nem tud itt lenni a grafikusunk, Pataki János, akinek a gyönyörű borítót, illetve a gyönyörű grafikát köszönhetjük. Igen, és utolsónak pedig szeretnénk a 2 magyar nyelvű lektorunknak köszönetet mondani, Tóth Hajnalka, Szegedi Tudományegyetem egyik történelem tanszékének az oktatója, illetve a Marosvásárhelyről jött ide Felméri Judit, aki a másik lektorunk. És mielőtt hivatalosan lezárnánk az eseményt, szeretnénk veletek 3 nagyon jó hírt megosztani. Már hallottátok emlegetni, hogy nem ez lesz az utolsó kötet az Óhazából az új világba sorozatban. A szerzőink már dolgoznak a második kötet történetein, ez idén októberben fog megjelenni reményeink szerint, és szeretnénk Amerikában is és Magyarországon is bemutatót, de itt nem állunk meg. Igen, készül egy következő kötet, aminek a címe az lesz, hogy Óhazai gyökerek, újvilági erdők, és az 56-os soproni erdészek örökségéről fog szólni, és ennek a kötetnek a szerzője Don Peckham lesz, és én. Illetve felvettük a kapcsolatot a Soproni, illetve a Vancouveri Egyetemmel, akik nagy örömünkre támogatni fogják ezt a projektet. És mint említettem, 3 jó hírünk van, a harmadik jó hírünk pedig 2027-ben fog megszületni, és ennek a jó hírnek a szerzője, Szabóné Rácz Éva itt van velünk. Az ő egyik felmenője, amikor hazatért Amerikából, egyike volt azoknak, akik megalapították a Dollártanyát Borsodban, Nemesbik mellett. Ugye pár család összeadta a pénzt, amit Amerikában kerestek, és vettek egy jó nagy földet, és házakat építettek rá. Remélem, hogy még találkozunk jövőbeli bemutatókon önökkel, veletek.